Igen, én annak tudom. Meg ki van akasztva a dupla vér, azt nem akarok keringelzni. Ja. Na, Loki, hát... Szedd már le. De azok a golyók hova mennek? Párat láthatok volna. Most nem azért, de mi a fasz? Ja, meg úgy mozog a scope, hogy nem tudom. Én kifogytam. Az igen! Csak úgy 5-ször találtad el a zombit. Az mi? De hova megy? Jó.